Kedves kollégák, köszönjük szépen, hogy elvállalták ezt a beszélgetést a minőségbiztosítás rendszeréről az iskolánkban, és Korszalmi kolléganőmmel közösen egy kérdést szeretnénk átbeszélni veletek. Ugye az egyetemi beadandóhoz készül a felvétel. Köszönjük szépen, hogy hozzájárultatok. Mit gondoltok, mennyiben tekinthetjük az iskola működését a közoktatás szolgáltatásnak? Mennyiben szolgáltatás ez, amit mi nyújtunk? Hát én úgy gondolom, hogy mindenképpen egyfajta közösségi szolgáltatás, közösségi tevékenység, hiszen van egy kvázi megrendelő oldal, ez a szülő, illetve a gyerek, őket itt ketten, de mivel nem jó képes személyező szülőn keresztül artikulálja a megrendelés igényét. Magyarországon meg ez még annyiba finomodik, hogy ugye szabadiskola választás rendszere van, tehát ez ellentétben olyan országokkal, ahol az állami oktatást csak a lakókörzet szerinti iskolában vett igénybe, például ugye államszintű szigorú rendszer van. Magániskolában elvihetünk, vagy alapítványiskolában máshova, de állami iskolában csak a lakóhely szerinti. De nálunk ugye az állami oktatást is igénybe a szülő, amennyiben talál iskolát, általában talál, a lakóhelytől távolabb is. Tehát ilyen értelemben itt erőteljesen bejelentkezik a megrendelő, és ha van megrendelői akarat, akkor arra a kínálati oldalnak is válaszolnia kell, reflektál az állami iskola is, tehát egyfajta piacon vagyunk, tehát ilyen értelemben szolgáltatás. Szerintem. De hát ezt is gondolnám, hogy már törvényileg meg van határozva, hogy 16 éves korig tanköteles, akkor úgymond az államnak nyújtania kell valamit, és úgymond ezért lesz szolgáltatás, mert hogy bizony, ha én meghatároztam azt, hogy neki kötelező járnia, akkor fel kell ajánlnom a lehetőségét annak, hogy ebben az intézményben, abban az intézményben megkapja azt, amit én elvártam. Ez érdekes kérdés, hogy a szolgáltatás kérdése, mert nekem a szolgáltatás úgy azt hogy valamilyen szolgáltatást igénybe veszek, és akkor én várok valamit, olyan elvárás semmi. Tehát minél inkább szolgáltatásnak tekintjük, annál inkább meg kell felelnünk a szülő elvárásainak. De kérdés, hogy a szülőnek felelnek, vagy az államnak? Mert az állam elvár tőled valamit, mert ez közoktatás, tehát mi a közt neveljük, a közt oktatjuk, tehát át kell adnunk egy bizonyos tudást, amit megkíván a nemzet, a kormány, de a szülőnek lehet, hogy teljesen más elvárásai vannak. Tehát ezért akkor oké, hogy szolgáltatás, de kinek szolgáltatunk? Mert van, hogy a szülő meg amit elvár tőlünk intézményileg az állam, az esetleg egyáltalán nem is ugyanaz? Mert a szülőtől nem várja semmit, tehát őt nem kötelezi senki arra, hogy ő a gyerekétől azt várja, amit állatosan kitaláltak meg, amit mi szeretnénk. Hát annyit vár el az államtörvényben szabályozottan, hogy köteles biztosítani a gyermeke igénybe vegye a mi általunk nyújtott szolgáltatást. Az iskolában járatási kötelezettsége fönnáll a szülőnek, de aztán onnan kezdve, hogy a tanulmányi lehetőséggel mennyire él a gyerek, ott a szülőnek sokkal nagyobb szabadsága van. Igen. Nekünk. És kisebb felelőssége való, úgy érzem, nem érzem azt, hogy ők is úgy éreznék, hogy arra kell irányítani a gyereket, hogy itt elfogadja ezt a szolgáltatást, mert itt hiába sírogatni sem tanuljuk, úgyhogy elég nehéz a szó is így, meg a szituáció is szerintem egy kicsit faramuci. Illetve hát van még egyéb befolyásolat érdezzük, amik egy más piaci anyagi előnyi szolgáltatásra eltérnek, hogy bizonyos területeire az állam deklaráltan nem akart bemenni, tehát a nevelés, a szexuális felvilágosítás és az elmúlt években ugye egyáltalán marginális kérdésként jelentkeztek, hogy vannak, amiket egyértelműen a család hatáskörében, kompetenciájába utal, és az, hogy az iskola ebben a részében ne akarjon részt venni, tehát még akkor sem, hogyha előtte 40-50 évig úgy nézett ki, hogy ezt a dolgot is nekünk kell nagy részt közvetíteni a gyerek felé. Tehát, hogy ki a megrendelő, ez valóban érdekes kérdés, mert itt ugye... Izgalmas annak a helyzete, aki szülőként is, meg szolgáltatóként is részt vesz a dologban. Meg ha valamit a család kompetenciájába helyezel, akkor azt
Mert ők nem Én nem kérnek igazol semmit velük. számon a Igen. szülőtől, mert ha azt mondjuk, hogy jó, akkor a szexuális oktatás a család, de mi van azokkal a gyerekekkel, akik otthon nem kapnak semmilyen felvilágosítást semmilyen téren, mi meg nem adhatjuk meg nekik. Tehát például akkor ott sajnos a gyerek az, aki ettől szenvedni fog, és akinek ebből problémája adódhat. Addig tekinthető egy szolgáltatásnak, amíg én a gyereket a legjobb képességeit kihozva nevelem, és teszem a dolgom egy megalapozott vagy jó szakmai tudással. De abban a pillanatban, amint arra terelik a hangsúly, hogy itt vallási nevelés is van, meg minden van, én onnantól nem tekintem ezt úgy szolgáltatásnak, vagy hogy mondjam, ez már talán nem volna a mi feladatunk, ez a szülői, családi körre kéne hagyni, és akkor vigyék, ahova gondolják, és gyakoroljon bármilyen vallás legyen, az magánügy, vagy családügy, vagy valami. Tehát itt még ebből nem volt probléma, de én szerintem van egy-két hely, ahol gondot okoz, hogy rengeteg olyan gyerek van, aki egész más vallást követ, illetve otthon más elvek szerint nő föl, mint amit mi az iskolában itt várjuk. Viszont valamilyen általános tudást azért kéne adni, nem? Az azért odáig nem, miatt az teljesen rendben van, és Törőjólán tanítjuk a vallásokat. Tehát nem ezzel van a gond, hogy vallásos valaki vagy sem, csak én már azt az iskola feladatának nem tekintenék, hogy vallásban is irányítassam, vagy akármi. Egy szolgáltatást igénybe veszem, elmész egy fodrászra, és azt mondod, hogy nekem nem tetszik, amit csinált, és én szeretnék egy másikhoz menni. Itt meg nem tehetni meg se vallásába, se iskolába, se senkivel. Tehát nem tud, tanácsot tud választani. Pontosan. Viszont ugye az állami szektorban is ugye nincs kötelező iskolaválasztás, ugye van egy körzet, viszont szabadon választhatnak a szülők, és tehát az iskolák a marketing tevékenysége is azért nagyon fontos ahhoz, hogy a megfelelő gyermeklétszám meg legyen, ugye az óraszámok kijöjjenek, tehát azért valamilyen szinten nekünk is igazodnunk kell a szülői igényekhez, elvárásokhoz, hogy ugye minél több diák iratkozzon be hozzánk. Tehát ez a marketing, illetve kicsit ez a szolgáltatás szektor is jobban előjön szerintem így ezáltal, mint hogyha tényleg körzetenként ellene rendelve, hogy kik jönnek az iskolánkba. Jó, de itt is akkor valahol a végén nem a igazi tartalom fog győzni, hanem az fog győzni, hogy melyik iskola ügyesebben reklámozza magát, illetve kínál föl dolgokat. Vagy olyan állatokat, egy kis iskola, ahol tudsz fölkínálni mindent, mint így fölkínálni. Hogy mennyi anyagi forrása van az adott iskolának, mert attól is függ, hogy mit tudsz kínálni a gyerekeknek. Szinte semennyi. Ja, Amikor vannak alapítványok az iskolánál, amik is... Nem a nemzetiségi iskolák. Igen, és a nemzetiségi iskolák, amik még tudnak extra bevételeket szerezni, de akkor már megint a szolgáltatásnál tartunk, hogy milyen szolgáltatást tud nyújtani az iskola. Nemzetiségi programot tud kínálni, vagy kitanyelvű programot is tud kínálni, vagy bármilyen extra tevékenységet, ami miatt a szülők azt mondják, hogy oké, és akkor visszatértünk még a marketinghez, hogy akkor ez megjelenik el, illetve hogy milyen mutatókat tud az iskola produkálni továbbtanulás szempontjából, ami szerintem még a szülőknél megint csak egyfajta húzóerő vagy lényeges kérdés, hogy a gyerekemet olyan iskolára szeretném iratni, ahonnan jó eséllyel kerül be egy jó gimnáziumba. És ennek vannak torzító tényezői. Igen. Tehát az állami financiális háttér elosztása, az közismert, hogy egyáltalán nem egyforma. Tehát egyrészt nagyon helyesen preferál bizonyos sajátosságokat, nemzetiségi létszámok nyilván nyomottabbak. Igen, kisebb csoportlétszámokkal mehet. Ez így teljesen rendben is van. De például az, hogy az állami költségvetésből a nem állami működtetési iskolák fejkvótája, egyháziskolák háromszoros szorzóban részesednek, az már jelentős, ez valami piac torzító tényező, mert ugye a kínálati lehetőségünk behatárolt, míg a másik oldalon tehát mezitlábők meg Adidas cipővel. Most itt ez azért furcsa csak, mert úgy néz ki, hogy ugyanarról a vízfelületre akarunk halászni, csak egészen más eszközökkel tehetjük meg, és más kimenetet ígérhetünk, ugye? Igen. Tehát korlátozott a lehetőségekkel.
De hát ez a piac mindenhol... És a gyerekanyag? Tehát aki egy iskolát fölkeres, egy szülői csapat, azt mondja, hogy ide íratom a gyerekemet, mert azt hallottam róla. Tehát egy észszorvomás útján, vagy fájhagyomány útján terjednek a dolgok. Vagy bármilyen kis apró botrány, vagy bármi történik, akkor már elretenti az iskolától a csapatot. Aztán van a gyerekanyag, tehát én, most nem akarok utálatos lenni, de mondjuk a János nem véletlenül produkál olyan eredményeket, és országosan nem véletlenül jutnak gyerekeik egyetemre, tudni, már eleve olyan gyerekeket vesznek föl. Na most így, hogy szabad a szülőnek választani, és nem minden iskola ugyanazt a szintet kínálja, ezt volna az ideális egyébként, hogy mindenhol mindenki ugyanazt, akkor ebből az van, hogy ott a jó gyerekekből hozol ki rengeteg mindent, és van olyan iskola, ahol 2 gyerek se jut, aki elmehet országos versenyre. Nincsen. Nem iratták be oda a gyereket, vagy nem tudom, máshova iratták, inkább elviszik hosszú autóúton valahova, és oda iratják. Tehát itt ez a minőségértékelésre is nekem az a legnagyobb bajom, hogy annyira függ attól, hogy milyen csoportot, milyen osztályt kapsz, milyen gyerekanyagot kapsz. Milyen a szülők hozzáállás. És hát az már, igen, az a vágyazom. De most képzeld el, hogy egy olyan csoportot kell, hogy vállaljál, akivel semmit nem tudsz elérni, hogy hiába 69 országos verseny, nem tud elvinni, tehát még pontot sem kapsz a végén, mert nem tudtál produkálni egy gyereket se, semmilyen versenyre. Azon kívül programot is szervezhetsz milliót, ha a szülőnek van rá pénze, ha neked kifizetnék, mert neked sem fizetik ki. Tehát mi elvihetem már 2-3 napra a gyereket Nyíregyházára is, csak éppen nem fizetik ki senki. Tehát itt ez egy csomó dolog, úgy érzem az állam arra az rossz, hogy valahogy majd mi megoldjuk. Én. Vagy bárki a saját bukszájából szépen elindul, elmegy, mert olyan lelkes. A másik, aki ugyanolyan lelkes, csak nincs annyi pénze, akkor nem megy el. Tehát ezt is egyformára kéne hozni igazságosan. Ugye vannak ezek a mérések, ami most már a tanévek nagyobb részét elfoglalja, mint amennyi hasznosnak tartunk, meg rendkívül teher. Ez egy másik kérdés, csak ott azért lehet látni, hogy a méréstechnikai oldalról vannak szakemberek, akik érzékelik ezt a fajta problémát, mert nem véletlenül van ez a családi háttérindex. Ugyanúgy pont ezt igyekeznek kiszűrni, de nem töltik ki nagy számban, nem megfelelő a kitöltött példányszám a mért gyerekekhez képest, tehát akkor már nem lesz tiszta a kép. Ha pedig lenne is elegendő, még igazából nem tudtam mit kezdeni vele, hogy nem szembesültem azzal, hogy valójában ennek a függvényében hogy méretődünk meg. Igen. És könnyűnek találhatunk, vagy sem. Én hogy méretődünk meg, hogyha egy csoportot átvettem, és tavaly más tanítottam. Hát meg úgy, hogy a gyerekek nem veszik komolyan, hát nem egy 8-ostól hallottam, hogy ők csak bementek, aztán kérdeztem, milyen kérdéseket. Semmit, én csak bepötyögtem, mert haza akartam menni. Hát most Oké, de most milyen ettől a pár eltekintünk, akkor azért még mindig ott marad egy réteg, aki kitölti rendesen, vissza is hozza ezt a háttérindexet, de én szerintem ez nem elég árnyalt ahhoz, hogy eldöntsék, hogy a gyerek valójában honnan, hova. Főleg nem hogy október végétől, mondjuk április elejéig, hogy ő most akkorát fejlődött, hogy te ezért kapsz 5 pontot. Tehát nem fogsz kapni, mert és akkor a leglényegesebb. Hogy amire ezek az eredmények kiderülnek, addigra már nem is én tanítom, vagy az eredmény, ami alapján én ott szenvedek egy évet, és semmilyen eredményt én sem érek el, az előző évben született, vagy akarom mondani, nem született. Tehát itt a baj, hogy így tehát nem elsőtől 8-ig tanítom minden tantárgyból. Igen, tehát éves szinten ezt felmérni Ez, hogy évelején is, amíg évvégén is van, ennek biztos lenne értelme, akkor, hogyha a következő hétben itt volna az eredmény. Azt mondják, hogy vigyázz, ezek a gyerekek nem tudják, nem értik a szöveget, nem tudnak ábrát elemezni, akkor innentől még van 6 hónapod vagy 7, hogy elemezni ábrát, tanítsd meg, és az nem megy. A másik csoportnak meg amaz nem megy, akkor csoportra szakadnád, hogy mi az, amiben neked kell változtatni, fejlődni, és mi az, amiben gyereknek kéne, sőt egyénenként is lehetne figyelni, hogy hogyan
ér föl, vagy mit csinál, és nem. Tehát ennek alapján én nem látom meg, főleg a tartalmát figyelve ezeknek a méréseknek. Igen, tehát a visszacsatolás, nem látom, hogy azt kérnék igazából, ami a általános iskolában dominál, vagy valami, meg azért mi még tényeket, történeteket tanítunk általános iskolában, itt pedig összefüggéseket, mert nem tudom, miket kérnek tőlük, tehát a tartalmával is vannak gondjaim, de ha ennek alapján mérik majd le az én munkámat, hogy én tavaly előtt kitanította, és tud-e olvasni egyáltalán, vagy valami, akkor az elég szomorú. És igen, és ebben a pedagógus értékelési rendszerben, amit most kiadtak, elég nagy súlyt kapnak a kompetenciamérés eredményei, és ahogy ti is mondtátok, hogy akkor viszont kötelezővé kéne tenni a családi háttérindex. Vagy valaminek mihez képest. Na most figyelj, valaki 1-es és 2-esre javít, és sok ilyen gyereke van, akkor az lehet egy olyan tanár, aki megadja a 2-es. Meg lehet egy olyan tanár, aki 1-esről tényleg 2-esre javította. De most ezt most csak nem, figyelj, van ilyen, egy csomó gyerek, aki az 1-es és a halál között áll, és azt fölhozom 2-esre, és akkor én megdicsőülök, vagy hogyan van ez? És nem csak azt, hanem ugye az, hogy ennek Vagy megadom neki a 2-est, hogy megnyugodjon mindenki. meg ennek az értékelése elbírálása, ugye a pontozási rendszer nagy része igazgatóhelyettesi szintre van kihelyezve. Hogyan tudnák ők ezt mindannyiunk tekintetében objektíven elemezni és értékelni, hogy ahogy te is mondtad, említetted, hogy egyik csoportot elkezdem tanítani, átadom valakinek, másik csoportot kapok, az össze-vissza csoportváltások, minden más tevékenység úgy, hogy a visszajelzések évekkel később történnek meg, és még azt sem úgy kapom, hogy névre szólóan is látnám, hogy tudjam, hogy mi az, amit nekem adott esetben fejleszteni kell. Kihez tudnák akkor én így relevánsan egy fejlesztési tervet kidolgozni, ha nem kapok ezekről visszajelzést, ami alapján engem is el fognak bírálni. Igen, vagy egyáltalán valamivel biztosítani azt, hogy a gyerek is komolyan veszi ezt a kompetenciamérést, hogy akkor tényleg a tényleges tudásáról adjunk képet. Igen, mert ez is fontos tényező. Akkor ezzel kapcsolatban köszönjük, tehát belenéztetek ebbe a pedagógusok teljesítményértékelési rendszerének a dokumentumaiba, a tervezetbe. És tehát az lenne a kérdésünk még, hogy ti milyen tényezőket tartanátok hangsúlyosnak egy pedagógus teljesítményének értékelése során? Tehát mi az, amire külön kiemelt figyelmet fordítanátok, hogyha rajtatok volna ennek a meghatározása, mire figyelnétek, mi határozza meg ezeket? A személyiséget. Ahogy a gyerekekkel bánik, mert én általános nem senkit nem akarok megbántani, csak mondom általános iskolában. Szerintem nem az a lényeg, hogy én mekkora professzor vagyok, hanem az, hogy a gyerek egyrészt szeressen meg tanulni, tehát szeresse meg a tanulást, vagy egyáltalán az iskolába járást. Az a dolgunk, hogy ő szívesen tanuljon, ő is kutatgasson. Most ehhez van egyéniség kell, aki nem biztos, hogy sokan vagyunk olyanok, vagy sokan vannak olyanok, aki képes erre, hogy a gyerekből kihozzon egy ilyenfajta kíváncsiságot, vagy fenntartsa a kíváncsiságot. A személyiség jegyei szerintem nagyon sokat számítanak. Majd a pontozásnál is, mert ha van, aki jól adminisztrálja magát, van, aki nem, van, akiről nem tudod, hogy mit csinál, csak dolgozik már 30 évet gyönyörűen, csodálatosan, nagyon jól tesz a gyerekeknek, van, akiről sose fogod, vagy megtudod, mert állandóan mondja, vagy hangosabb, vagy kicsit extrovertáltabb típus, és akkor ez egész máshogy néz ki. Meg az igazság, hogy ez nem, tehát a pedagógus szakmában sem lehet ezt univerzálisan kezelni, mert tanultárgy specifikus is. Még mondjuk a matematikai tudás átadása, az viszonylag exakt, és egy angol, vagy német, vagy amerikai, vagy japán, vagy magyar gyerek matematikai gondolkodási képessége összemérhető, hogy körülbelül hova jut 14 éves korára, addig mondjuk a történelemben halál mindegy, hogy a történelmi gondolkodás egy indonéz gyerek, soha nem hallottam a Ácsi részről, de lehet történelmi tudata. És nemzettudata is kialakulhat. Úgy, hogy a magyar gyerek meg igazából
földrajzolán már látta Indonéziát a térképen, foltokban, de nyilván nem lesz az indonéz történelemben semmiféle tudása. Ugyanakkor neki is kialakíthatjuk mi, főként európai és magyar történelmi eseményekkel való megismertetésen keresztül a történelmi látásmódot. Vagy még szigorúban kijön, hogy azt mondják, hogy angol gyerek. Hát egy angol gyerek Európa történetéről nem sokat tud, ők angol specifikusan tanítják ezt a fajta gondolkodásmódot. De egy irodalom is. Például The rest of the world. egy irodalom. Hát nem sok angol költővel találkozik egy magyar gyerek, de lehet irodalomfogyasztó, versszerető, olvasó ember. És az angol gyerek meg nem feltétlenül tudja ki az Adi, meg a Radnóti, meg a Petőfi, attól függetlenül lehet neki egy nagyon mély irodalmi tudása, egy szemlélete. A matematikában összemérhetők, tehát ott lehet meghúzni határokat, hogy ennyit kell tudni, ennyit kell tudni. Ezek a tárgyakban meg nem is annyira, mint hanem a hogyan, a miként juttatunk. Különösen általános iskolában. Igen. Világnézetet, itt nagyon sokat, tehát itt már bezárul, mert nem érdekli, vagy nem szereti, vagy akkor tehát ha túl mész azon, mert itt tudom, hogy professzornak érzed magad, és majd akkor is a gyerek meg fogja tanulni, akkor túllőttél a Igen, célot. tehát a szakmai tudás átadásának a képessége. Tehát tulajdonképpen a bizonyos tehát a motiváló személyiség. Na most ezzel viszont ki is húztam az egész alapalaj. Tudjuk, a személyiséged az valami keveset fog változni. Tehát valaki tanárnak született, valaki nem. Valaki tanárnak született, mert képes, hogy ezt a dolgot, ami én hangzik, hogy átadja a tudást, vagy valami, tehát nem akarok magasztó dolgokat mondani, csak hogy a gyereket is bevonja abba a saját tudása megszerzésébe egész szépen fogalmazva. Van, aki képes rá, van, aki nem képes, mert az első ő maga is bezárul, és biztos nem bízik magát, és nem fogja tudni elhinni önmagáról sem, képes a gyerekre hatni. Tehát, hogyha ez nincs meg benne, akkor teljesen mindegy, hány pontot hova rak, hányszor viszi el kirándulni, mit csinál, hova irítja, merre. Nem fogja tudni átadni. Semmi értelme. Tehát a gyerek nem fogadja, olyan a Gordon módszer, hogy a gyerek nem fogad el tanácsadónak, akkor te akárhány tanácsot adhatsz neki, a világ legjobb tanácsot nem fogja megfogadni. Tehát itt nagyon-nagyon, igen, kardinál táncolunk egyébként, egyik csoportban motiválónak érzem magam, a másikban nem biztos. Tehát ez még a gyerekektől is látom. Tehát itt az, hogy ezt az érzékeny kis egyensúlyt valahogy így megtartjuk, föntartjuk, vagy esetleg még kitalálunk módszereket, bármit, hogy ez így valósuljon meg. Én szerintem ez a lelkesleg, aki belefeledkezett a 30 éve megtanult dolgokba, és akkor az tehát a felkészültség is fontos, hogy tudják igazodni és nem feltétlenül a digitális csodákra gondolok, amit villogsz, kattogsz, meg egyéb, mert én szerintem mostanában az nagyon nagy fájdalom, hogy nagyon kevés idő van beszélgetni. Egyszerűen gondolkodtatni. Nincs időt kivárni, egyetlen órát van, és az alatt 45 perc alatt új anyagot kéne tanulni, ráadásul nálunk új szavakat, és még használni is kéne azon az órán, plusz meg még gondolkodtatni a gyereket, az még majd gondolják nálunk mondjuk angolul, de minden, bármilyen tanár nem tudja magát kifejezni. Kiment a levélírás a divatból, nem tud a nyelvvizsgán megírni egy levelet, mert nem írt levelet, nem azért nem tud, mert nem tud, hanem azért, mert nem, tehát egyszerűen dolgok vannak, amikre igazából kéne, hogy idő legyen, és sehol nincs idő, se magyar órán, se a többi órán nem érek rá meghallgatni, hogy ő mit gondol erről az eseményről. Szerintem hogy függ össze az a, mit tudom én, 1526 a mai életünkkel, mert összefügg az is mindennel, csak nem, nincs idő. Csak én, mint a rész, én majd elmondom neki gyorsan, hogy megértse, hogy tudja. És szintén a személyiséghez kapcsolódik azért mégis, hogy ahhoz a korosztályhoz, hogy te hogy tudsz alkalmazkodni. Nagyon sokszor elsőből, 6-ban, 8-ban viszont, tehát hogy a tanárnak is át kell szerelni, hogy most ez a korosztály teljesen másképp nyúlok az ő feladataikhoz hozzá, mint mondjuk egy előző órán tettem meg, tehát ez is nagyon fontos. És nekem egy év után az a meggyőződésem, hogy nem lehet ezt tanulni igazán. Nem. Ez vagy jó, vagy nem. Vannak dolgok, amiket én például 42 év után nem tudom megtanulni, tehát én nem tudok úgy
például a piszolokkal úgy fogalmaz. Egyszerűen nem megy, próbálkozom, meg nem vagyok általában életemben, de hogy ez egy teljesen más világ nyilván, nagyon nehéz. Nagyon nehéz. És akkor még mellette meg kell felelni a szülőknek, meg kell felelni a igazgatónak, a helyettesének, akárkinek, és ez az egésszel, tehát azt mondjátok, hogy szubjektív, vagy hát objektív, mert vannak ilyen indikátorok, vagy micsodák, de hát ez rettentő szubjektív lesz. Tehát hogy fogja ő lepontozni neked a dolgokat. Elég, hogyha csak azt mondja, hogy a 4 pont helyett 3-at kapsz, itt meg 2, akár mert végén, meg a végeredményben meg nem tudod, hogy nem az alsó 25-be kerülsz el. És a végén még kevesebb a fizetésed, holott mindent megcsináltál. Jól csináltad, feladatod elláttad, de csak kevés plusz dolgod volt, mert úgy hozta az élet. Nem vagy osztályfőnök, már kevesebb van. Technika, ének, vagy bármilyen szakos vagy, hova viszed versenyre? Igen. Vagy olyan csoportokat kapsz, akik iszonyú nehezek. Tehát te ott egy pici eredményért vért izzad, és azt a csoportot kaptad. Akkor ezt most egymás közt veszünk össze, hogy figyelj, neked is adok egy KT csoportot, mert neked is egy 2 anyanyelves csoport, hogy egy kicsit legyen sikerélményed, meg legyen 1-2 ponton. Vagy kibúnyózzuk a tanárgyba, hogy ki kapja jó csoportot. Nem, de nem lehet. Tehát nem ilyen alapon kéne ennek elődni. Igen, tehát ennek ez lesz az eredménye körülbelül. Nagyon nem irigylem Hát ez a vezetőséget. És a feladatét. Meg hát én nem látom azt az emberi erőforrást, ami rendelkezésre áll egy iskolavezetésnek, a mindennapi működtetés biztosítása mellett, a helyettesítése, intézése, fegyelmi ügyek, adminisztráció intézése, és akkor egy ilyen 70 fős testületbe úgy, hogy ne legyél sértő a értékelésedben a kollega felé, de ilyenféleképpen van egy első, meg egy utolsó negyed. Ugye legfeljebb csak az a kérdés, hogy ki kerül oda, de hogy minden rangsornak van egy teteje és egy alja, ez mindenféle. A vezetőnek a végén azt kell aláírnia, deklarálja, hogy 12-t a végére raktam. 12-t meg a csúcsra raktam. Viszont, és ebben a szempontrendszerben is, hogy például az óravázlatok alapján tanít a kolléga. Az is van a pontok között szerepel. Nem kötelező óravázlatot. Nem, csak itt szerepel, hogyha úgy csinálja a kolléga, akkor azért extra pontját. Hogy például ezt a... Én azért levonnék pontot. Hát például... az órától, a gyerektől, az adott szituációtól, a problémától, amit ott épp tanít, az attól függ, hogy ott mennyi időt szánsz rá, nem? Igen, csak hogy mennyire tervezed meg az egész folyamatot. Az óravázlataiban, meg a tanmeneteiben is mennyire jelenik meg ez. De azt, hogy ezt az óráimban mennyire tudom megvalósítani, azt a vezetőség nem fogja tudni objektíven ellenőrizni, mert ez majd bemondásra működik. Mert sehogy máshogy nincs akkora emberi erőforrás, hogy tulajdonképpen még egyszer lenne szükség arra, hogy engem ellenőrizzen, vagy mindannyiunkat ellenőrizzen, ahhoz, hogy azt mondják, hogy meg tudják értékelni objektíven a munkámat, vagy a munkánkat. Van egy ilyen nyelvstúdió, vagy volt, hogy Light. És az a nyelvstúdióban volt úgy kellett tanítani, hogy le volt írva, hogy mit kell mondjál, és az óra akár 3. percében, ha épp ott volt, és ott valaki jött, akkor ott kellett lenni. Azért mondom, hogy nehogy megérjétek ezt, mert én már nem, de hogy majd bekamerálnak az osztálytervet, és akkor te épp ott tartasz el, ahol odaírtad, hogy a 18. Van egy rendzavaró gyereked, akivel esetleg le kell állni egy fél percre. Nem érezhet senki óra, nem. Tehát 18. percben éppen a kiegyezés, azt kell magyarázni, hogy mi a dualizmus. De hát ezért a modern pedagógia is inkább a rugalmas tanmentet felé halad. Akkor meg és ehhez képest pedig vannak ellentmondások. Hát, igen. És nem egyszerű. Hogyne. Aki nem gyakorolta ezt a tanítást, az úgy található. Meg a lényeg, hogy ember van mind a két oldalon, tehát én is ember vagyok, és a gyermek is ember. Igen, és az emberi tényező nagyon nagy. Igen, és nagyon mindent befolyásol. És talán még egy dolog itt, ami nekem mindig egy fájdalpont volt a versenyeztetésben, hogy még egy olyan helyzetben is, hogyha az iskolában
jó gyerekek járnak, és szeretnék versenyeztetni, ugyanazt a gyereket fogom rárakni én is, a matekos is, az irodalomból is, történelemből is, mert hogy ő az ügyes, akkor ővel mennék én országos versenyekre, és akkor abból kapom majd a pontokat, és majd ezen leszünk össze, mert én megint te vittem, miért nem én vihetem a gyereket, és akkor nem is beszéltünk a vidéki kisebb iskolákról, versenyeztetni. A polgármester fia megy mindenhol. Igen, ahol nincsen még ilyen lehetőség. Jó, most szegény gyerek, aki még nem akar minden versenyen részt venni, de mindent Volt már kérni, mert hogy gyerekek sokat már. És az sem teljes. Szövegmondó, Igen. megköszönő, tanárköszöntő, szavalóversenygyőztes, matekos. Kis tűnő, csak tavaly, aki végül sokat volt, hogy annyi mindent megtette az iskolában. Erősen van. Az elma. De az mennyire jó egy közösségnek, hogy mondjuk látják az osztályból, hogy na, mindig csak az az egy, akkor a többi már nem akar. Minek úgyis mindig ő fog menni. Pontosan. Igen, mert nem akármit írtak ide, azt írták, hogy országos, meg megyei Versenyeken X-es Most két anyelvek hol vannak ilyen óriási, a szabadó verseny, milyen országos versenyre gondoltak, hogy létezett? Én olvastam, hogy létezik történelem is, csak a Miskolcon rendezték meg, és ennek óta nem foglalkoztak vele, mert senki nem, a 3 napot nem fizet neki, hogy oda menjek, meg miután mondom, hogy visszajöjjek. Nem érjem. Tehát nincs is olyan verseny. Az OATV nem vehet részt a két anyelvű például. Azokat tudnánk esetleg. És aki nem két anyelvű nálunk, azok maradnak az emeltbe, és pont azért van az emeltbe, mert ő nem akarja ugye kitörni. Tehát akkor őket hiába indítod, ők meg nem fogják majd megnyerni neked, és már pedig így meg kéne nyerni, hogy olvasom. Miért kéne megnyerni? Ja, és a másik ezzel a versennyel, ha már itt tartunk, akkor kanyarodjunk egy pillanatra oda. Én úgy elképzeltem, hogy azért biztos ti is itt már induló szemmel járkáltok, tehát azért nem mindegy, hogy melyik osztályra tanítasz. Van-e olyan diák? 1, 2. Nem mindegy, hogy ez a diák, tehát hogy az 4 éven át tegyük föl, szerencsés esetben végigkísért téged, hogy mert egy matek zseni. Azt mindig elindítod, és te mindig megkapod a 20 mennyi pontodat, mert ő nyer. És nekem meg mondjuk nem jutott az osztályomból olyan zseni, aki mindig nyer. És ezek, csak azért mondom ezt most a matekot, mert saját osztályom példa, nem iskolán kívül és nem még akár órán sem készültek versenyre. Egyszerűen elmentek, fölírták a neveket és mentek versenyre. Így születtek, ügyesebbek, az urajanyokat jobban megjegyezték, és egy kicsit még hozzátettek, esetleg a szülő vagy valaki segítségével, és nem kellett hozzá a tanárnak plusz órát adni. Igen, így van. Most is volt, igen. Volt viszont. És van egy pár ilyen, Én és... egy kollega nem tudta bediktálni a gyerekek nevét, akik aztán hozták meg az országos előtt. Igen. Azt sem tudjuk, hogy így Na most ebből de pontot kap. Figyelj, Így van, úgyis ő kap pontot. hogy én, aki esetleg odülök mellé, és minden héten egy órát töltök vele, mert készítem valamire, az ugyanaz olyannyit nyom alatban, mint az, aki azt mondja, hogy én 8 gyereket indítottam, és azok maguktól mentek, mert még el sem kísértem őket. Igen. És az nem ugyanaz. És erre most hogy tud egy vezetőség majd úgy reagálni, hogy oké, beírtad magadnak, hogy volt, de ott voltál, ott, és hány órát vagy készítetted? Hát ki az, aki nem azt mondja, hogy készítette? Ilyen nincsen. Tehát itt a baj, hogy ezzel egyrészt kizsigereljük azt a 12 értelmeset, nagyon értelmeset, aki versenyezni is szerepel, nem minden értelmes szeret, és akkor a másik nem mindenkinek jut a De lehetőség. egyébként én pedagógiai szempontból is megkérdőjelezem ezt az ilyen kötelező versenyeztetés dolgot, mert most azt látjuk mindenhol, hogy ugye csinálják egymás után a hülyeségeket a TikTokról, mert ugyanolyanok akarnak lenni, meg ilyen akar lenni, olyan akar lenni. Azt próbáljuk megtanítani a gyerekeknek, hogy nem kell magunkat másokhoz hasonlítani. Ez a jó önértékeléshez is fontos, hogy nem kell magunkat folyton másokhoz hasonlítani, de közben az iskolarendszer meg arra megy rá, hogy versenyeztessük, de igenis hasonlítsd össze magadat a másikkal, és legyél jó, és ha neked nem sikerül, akkor te nem vagy jó. Most akkor ez így két ellentétes dolog, hogy akkor most itt mi lenne a fontosabb, egy egészséges önértékelési nevelés, vagy az, hogy mindenáron versenyeztetjük őket? Hát igen. Hát szerintem Vannak kételjeink, De vannak elmondások. mert két erős kételjeink vannak.
hogy egymásnak esünk majd esetleg. És meg Ami felvonul a kedves szépen a tanáriban Hát valahogy igazságosan irigykedünk. hogyan tudnánk ezt elosztani Hát, egymás között, mert itt is megint a kiskapukat kell nekünk keresni, hogy valahogy igazságosan, fair módon tudjuk. Igen, de most figyelj, tegyük föl, hogy van egy feladat. És ezt én jól csinálom, vagy valaki jól csinál, és akkor az csak azért adja át, hogy a másiknak is jusson. Tehát itt a baj, hogy most az önzetlenség. Ugye azt mondom, hogy te ezt csináltál, az, mert neked is kell a pont. Tehát ez egy ilyen... Meg azért ebben van egy másik csapda, hogy ha eleve problémás a mérési rendszer, akkor megint ugyanaz, mint az alulfinanszírozott oktatásban, hogy azt mondja az oktatás irányítás, hogy hát úgyis megoldjátok, majd vesztek saját pénzet egyet, meg mit Nem mindig megoldjátok. megoldjátok békében, barátságban, és elkenjük, mint az aludot. És közben az lesz akkor, hogy tudjuk úgy is, hogy mindig van olyan kollega, aki hát miben jön ez nekem, ugye? És akkor azt mondja, hogy hát úgy igazságos, hogy akkor jusson mindenkinek. És megint csak szakspecifikus. X kollega morgolódik, hogy neki el kellett végezni valami munkát egy másik hiányzó helyet, és ezért neki 5 óra magánórája elment. Bizonyos szakok piacképesek. A másik kollega viszont, akinek a szakja nem piacképes, nem tudja adni a szabad piacon a munkaidejét, azt csinál akkor majd minden olyan közösségi munkát, ami viszont a mérésben nem számít bele, ugye? Mert azok nem adnak pontot. A másik, aki el tudja adni a szakját, megkeresi délután a pénzét, és utána még azt mondja, hogy hát osszuk el igazságosan a közös erőforrásokat is. Na ebből lesznek a nagy konfliktusok. Én ezt az egész rendszert minimum átalakítanám úgy, hogy nincs ilyen, hogy felső 25 meg alsó 25. Az alsó 25-öt azt abban a pillanatban törölném el, hogy ezt kimondhattuk. Mert az alsó 25 lesz itt a gond. Tehát emberekkel kiszorulunk. Egy csomó ember keserűségében elmegy a pályára, aki pedig oda van. És a másik, hogy azt a fajta felelősséget, hogy ki kell mondani, hogy a testület, kik azok a tagjai, akik nem kapnak majd pluszt, az gyakorlatilag a testület tagjainak kell artikulálni. Mert maga a szisztéma nem mutatja ki rendesen, de ha én azt akarom, hogy én az legyek, aki kimondja ezeket, akkor vezető akarok lenni, nem? De én pont nem akarok vezető lenni, mert nem akarok ilyenekkel foglalkozni, de alanyi jogon rám testálja a rendszer, hogy hát vegyél részt mégis abban, hogy minősítsd a másik kollégát. Tehát van benne egy kis ilyen de semmiképpen nem a jóra inspiráló. Nem jóra, egyáltalán nem jóra inspiráló. Ez nem inspiráló ez a rendszer, úgyhogy így alakítanám át, hogy az alsó felejtsük el. Legyen egy szint, ami tuti mindenkinek el kell érni. És pozitív ösztönzés. És csak pozitív degradáló. Azt jelenti, hogy régen is volt még, ami 100 éve körülbelül volt jutalom, hogy az kapta, aki valamit munkaidején extra, plusz nagyon sok mindent, vagy nagyon csodálatos versenyen indult, és nagyon csodálatos helyet értek el, azokat tényleg kell jutalmazni, és kéne jutalmazni, és nem ilyen módon megkülönböztetni, hanem adni egy alapot, és ugyanúgy, mint régen is el lehetett dönteni, hogy egy közösség eldönthette, hogy neked jár, meg neked jár. Most kitüntetések tömkelegel az új időnként rám, én nem vagyok egy TZS ember, ismertek, de az, hogy egy fénymások oklevélre és egy szál virággal, hogy azért ez mennyire ez degradáló. Tehát itt nekem nem 25%-ozzanak emberek. Ez egy kicsit olyan, mint hogyha azt mondanánk, és mennyire pedagógiátlannak minősülne, azt mondanánk, hogy minden iskolában, minden matematika tanár 5 gyereket meg kell mutasson, 5-öt kitűnőnek kell tenni, de a Janusz matek tagozatán is 5-nek meg kell buknia, mert ez a mérési rendszer, és a Sámodi iskolában is 5 kitűnő lesz. Holott az ottani kitűnő
közelében nincs, a Januszos De sem. ez egy olyan, nem? Hogy Ez egy ilyen valószínűleg a És egyik is gondolj Nyilvánfára, hogy bár de így is van nincs olyan helyzetben, mint a másik, se gyerekanyagot, se szülői anyagot, se pedig az utána. Bármilyen erőforrás. Hát nem tud, Igen. hogyan tudnak, ott milyen feladat van. Azon kívül a másik, ha már itt tartunk a programok. Tehát ugye szervezés programot, hát figyelj, melyik az a gyerek, aki még ezen kívül szeretne plusz programon részt venni. Most már bármit kínálsz neki, mert már megszakad. Igen. Megszakad, és nagyon sok program, már túl sok programunk van, arra nem lehet időt felkészülni, már nem olyan. Ez a baj, az iskolákat is ugyanúgy, mint hogy a gyerekeket mindig a saját előző eredményéhez képest fogod értékelni, így a tantestületeket és az iskolákat is a saját előző eredményükhöz képest kéne értékelni. Tehát nem azt kéne nézni, hogy most ez az iskola ahhoz az iskolához képest, hanem hogy ebben az iskolában ez a színvonal időről időre mondjuk javul vagy romlik. De nem úgy, hogy most akkor minden iskolát így összeszedünk, és akkor egymáshoz hasonlítjuk őket, mert abszolút más helyzetben Igazából a van. színvonal megtartását is értékelni kéne, nem Igen. kell feltétlenül azt, hogy a javulás még elér. Igen. A lemozsolódási mutatók. Most És a egy volt, a vezetődet úgy értékelik, úgy olvastam, hogy nem tudom, benne maradt-e, vagy valami annó, hogy a vezető attól függően kapja szintén a pontjait, hogy a lemorzsolódási mutatója milyen, mennyien buktak, vagy valami, és hogy a munkaközösség vezető például arra kap pontot, arra is kaphat pontot, hogy megőrzi a tagjait. Tehát ha most holnap elmész szülni, akkor Kapunk, vagy elveszik pontot. Igen, és akkor nem mutatjuk meg a gyerekeket, Vagy hogy elmész szeretnék és a akkor igazgatónál. kevesebben vagyunk, lám, elment innen dolgozni, mert megmondta, de nem én miattam, hanem megmondta, és akkor kevesebb pontot kapok. Én például, vagy a főnökeink, hogyha nagy a fluktuáció. Hát, nagyon nehéz ez a rendszer. én azt gondolom, hogy nagyon nehéz mérni. Egyébként minden munkahelyen van most már divatban ez, és ápolóknál hallottam ilyet, hogy ilyen pontozási rendszer van, hogy egyik indikátor azt, hogy lakkozza a körmét, vagy nem. Ez hol van? Ápolóknál. Például. Ez csak Mert ilyen... ekkora működő van, majd nem az oké, hogy a munkájában akadályozza, de most, hogy Nem, de vagy nem. ez volt az egyik ilyen pont, amikor még annól ezt elkezdték csinálni, és beszéltem egy ilyen lehetősen hogy hagyjál, de nekik ilyenek is vannak. Szóval elég érdekes, próbálnak kitalálni mutatókat, hogy objektív legyen, de nem lesz objektív. Igen, sajnos. Nagyon szépen köszönjük a beszélgetést. Köszönjük. Na mi is már vége Hát is. sajnos igen, lejárt az idő, de nagyon szépen köszönjük, és egy kávé mellett mi majd ezt folytatjuk a kamerák nélkül. Jó, köszönjük. Nagyon-nagyon szépen köszönjük még egyszer. Szívesen.